Sziasztok, srácok! Itt mindent a videó. Szóval mai videó dolgozóban fogunk, és ennyi. Vagyok leveszem a hangot. Nem tudom, hogy miért megy. Így. Oké. Ezt a médiát felvettük még egy kicsit. Hát, így. Akkor most, hát mondjuk játszunk Shade-del. Hát hadd fölfejt, nem a legjobb. Shade-del játszunk, Duo Showdown-t, és akkor nézzük meg, hogy mit tudunk a meccsből kihozni. Remélem, hogy jó lesz a meccs. Easy. Gyertek. És akkor most elnézzük róla a Palihoz. Csak. Meg szépen császtok. Ezt akkor visszatovább. Stúval fajtolnak? Oh, why not? Oh, wow, why not, bro? Na gyere. Ami testvérem. Hagyd meg, please! Nem halt meg a Pali! Mi is? Ott le, cézeljen, burak! Jó, szép lehozott klasszasan. Olyan szép volt az anyámat. De 3 oszkony volt, és azt mit mondjuk a sokunkba. Egyszer is legyen a sztárra. Tudok valakit fejeztem? Nem. De bájrom. Próbáljuk ki kicsit. Júj, hungári. Hogy előző videó nagyon hot van a nézzétek meg. Nagyon nagyot ment. És nagyon nagyot. Nagyon szép volt. Hát, nagyon. Még amúgy lehet Brawl Stars-os videó majd csatornámon. A haverommal is lesz majd. Meg minden. No, de hát de pont rám jönnek, srácok, nem furam, de pontosan rám. Nagyon szép volt, szép, tessék, megdög lesz csak. 5. helyen vagyok. Gyertek. Hogy nincs olyan? Nagyval játszunk. De olyan azt szint. Gyertek volna. Régen meg volt rá nekem ez a skin. Vagy nem ez. Ez volt még rá. Konkrétan. Nem tudom, nem is róla felfedezte. Azt a haza a HP. Ne hagyd meg, please, hagyd meg. Köszönöm szépen. Most kaptam volna 10 Power Cube-ot. Konkrétan Pali nem blokkolja be. Itt elszívom megint. Na gyere, tesó, na gyere, most látom, na gyere. Nagyon jó. Gyere csak. Basz meg, támasztom. Ne, és rá kell lőnöm a Palira egyet. Ne, miért azt lövi? Miért autósottal lövi azt a szar Power Cube-ot? Hát de, fú!
Old meg. Értem. Ja. Szó, add meg. Nagyon jó. Menj. Jó, oké. Van hátul, oké. Nem kell probléma. Oda is. És akkor hajtam a hey, fuck you, mother! Amúgy aki akarom játszani, annak itt a nevem, aki akarom játszani, Ubt Full Fetfo. Bocsánat, eljöttem. Itt a nevem, aki akar beírhat, ja, és írtam ennyi. Beírtam, és akkor szerintem még egy meccset még ezt akkor le is zárom a videót. Mindjárt jövök. De akadozik a netem is, hogy ilyen new net. Még az életemben nem láttam. Osztok. Jaj, de most hol vagyok? Hát de fú! Ez a Pani meg itt offkor amúgy. Na, fú, legyen. Ha nem vagy meg, azért baszoljuk a lakásom. No, hát már azt hittem megölték az a botban. Amúgy. Gyere rám. Halsz, tesó. Meghalsz. What the fuck? Jó, srácok, el is köszönök szerintem. Gyors bekrimolom ezt a 5 kupat. És sziasztok!